Na, hát egy nagyon jó kis megnyugtató, meditatív program volt. Így van, ez. megtudhattak mindent a tengeri súlyval Így van, és már tényleg annyi jótékony dologról beszéltünk múlt héten itt a mindenféle füvekről, meg fűszerekről, meg mi mindenről. Na de szaladunk tovább, ugyanis hamarosan itt van a DJ-k világnapja, így tavalyhoz hasonlóan ismét egy lemezlovas lesz a vendégünk, aki mesél majd egy picit a zenei pályafutásáról és még sok más érdekességről is. Üdvözöljük itt nálunk Tóth Mátét, alias DJ Matthiast. Sziasztok, köszöntöm a nézőket! Szia, köszönjük szépen, hogy itt vagy velünk. Na kezdjünk, egy picit beszélgessünk rólad. Mikor döntöttél úgy, hogy na most én pedig DJ leszek? Ez tulajdonképpen számomra is hihetetlen, mert már több mint 20 éve, úgyhogy nagyon gyorsan telik az idő. Egészen ez visszamegy a 8-os koromig, tehát általános iskola, akkor az egyik osztálytársam Matthiasnak nevezett, és onnantól kezdve úgy gondoltam, hogy ez művésznévnek már jó lesz. Azt követően ugye általános iskolás bulik természetesen azok ugye mindig hozzám kerültek, utána jött a középiskola, ott az iskolarádiót, az iskolarádiónak a szerkesztésében rögtön benne voltam. Azt követően pedig a főiskola, ott pedig a hallgatói önkormányzatban vettem részt, ott tevékenykedtem, és ott már a főiskolás életnek a rendezvényszervezésében is szerepet játszottam, úgyhogy igazából ezek voltak a meghatározók, de a Dio Rádió, Dio DJ című műsorában is kollégáimmal műsorvezetősdit igazából műsorvezetők voltunk, tehát igazából az tovább erősítette a lendületemet. Hát akkor mindenhonnan, mindenkorban mindent kipróbáltál. Igen, egy kicsit rádiózás is volt, igen, így van. Mikor lett meg az első szetted, amikor azt mondtad, hogy na, akkor most összeállt? Ez nem volt meg egyszerűen. Ez úgy történt, hogy volt egy kis pénzem, ugye, amit azért egy 16 éves gyerek össze tud rakni, és ugye nyilván kellett hozzá egy kis szülői segítség is. Az elején próbáltam olyan kompakt eszközöket venni, ami hát elmegy kategória, és volt olyan bulim, ahol a magas hangszórót 8-szor kellett fejlámpával a buli alatt forrasztani, úgyhogy voltak ilyen izgalmas történetek, hát nyilván nem a megfelelő minőséget használtam, de ugye az ember mindig próbált kitenni magáért. És igazából utána kerültem, utána nyilván ugye, amikor az ember már kicsit magasabb szintre tud lépni, akkor meg tudja venni azokat a felszereléseket, amik már azért kicsit belépőbb szintűek, professzionálisabbak. Nehéz, rögös út vezet egyébként odáig, hogy a DJ azt mondja, hogy egy mobil felszerelése van, ami teljes mértékben megbízható és jól működik. Azért a rádiózástól eljutni odáig, hogy na most akkor elmegyek és vállalok egy bulit, azért az egy nagy lépés, nem? Így van. Tehát azért az nagyon különböző. Nagyon. Nem izgultál? Vagy ez hogy alakult ki? Vagy ez csak ha már rádiózok, és ott már a zene közelébe vagyok, akkor már vállalok bulikat is? Vagy ez hogy néz ki ilyenkor a fejben? Kell hozzá egy jó nagy adag nyilván zeneszeretet, és igazából annak a felvállalása, hát ugye nyilván a rádióban, ugye ott nincs közönség, illetve hát a közönség előtt ott pedig teljes egészében, de ugyanaz, nagyjából ugyanaz igazából. Az nem okozott nehézséget, hogy na, ott tényleg emberek vannak körülötted, és mondjuk néznek, hiszen azért, aki a színpadon áll, azt azért úgy előszeretettel nézzük mi, ugye közönség. Nem, ez számomra soha nem volt gond. Van, aki például, van olyan kollégám, aki például mikrofonba akkor sem szólna bele, tehát ő nagyon jól zenél, nagyon jól megcsinálja a bulit, minőségi DJ, de akkor sem szólna bele a mikrofonba, hogyha nem tudom, atomvillanás lenne. Úgyhogy semmiképpen nem használ mikrofont, nekem ez nem okozott soha gondot, illetve a közönség előtti megjelenés sem. Tehát akkor én azt gondolom, hogy most 2024-ben azért nagyon sok teret kaptak a DJ-k, tehát akár rádiókban is ugye vannak olyan sávok, amikor kimondottan DJ-k lépnek fel. Zolikám, hát belátod, zenei témában. Na látod? Hát brillírozol. Hát ez már nekem annyira büszke vagyok rád. Na, folytasd. Nem tudom. Na, szóval, tehát, hogy sokkal nagyobb teret kapnak akkor ezek szerint, mint annó régen. Igen, mindenképpen.
Mindenképp azáltal is nagyobb teret kapnak, mert most már azért lakodalomba is előszeretettel hívják a DJ-ket. Korábban azért ez nem volt jellemző. Most már kezd megfordulni az arány, tehát ilyen 30-70, tehát 30 a zenekar, 70 a DJ, ugye. Az instant felgyorsult világban ugye a zenekar nem tud olyan gyorsan teljesíteni zenei kéréseket, a DJ ugye tud. Úgyhogy érdekes irányba tolódott el a világ valóban. És hogyan tudod összeegyeztetni a mindennapokkal? Meg gondolom van polgári foglalkozásod. Igen. A polgári foglalkozásom az export-import menedzser az egyik, a másik az pedig orvosi eszközök értékesítése, és elég nehéz, tehát kimerítő az, amikor például egy csütörtöki, tehát hétköznapi, péntek, szombati, hétvégi buli egymást követi. Utána vasárnap van arra, hogy hát kipihenjem magam, abszolút nem tudom magam kipihenni, de ugye rögtön jön a hétfő, akkor teljes gőzzel előre, úgyhogy tényleg nehéz, de össze tudom logisztikázni. Minden hétvégén mész egyébként? Tehát folyamatosan zenélsz? Igen. Mennyire van megtelve ilyenkor előre a naptár? Nagyon meg van telve most már, azért is, mert ugye, ahogy említettem, rendezvényszervezéssel, színpadtechnológiával, fénytechnikával, mindennel, fellépő lekötéssel is foglalkozom, és igazából most már hála Istennek ott tartok, hogy nem csak mint DJ lépek föl, hanem az egész rendezvény szervezést is felkarolom és hozzám tartozik, és így most már olyan dátumok is be vannak írva nyilván a naptáramba, ami nem csak lakodalom, nem csak utcabál, falunap, városnap, hanem ahol teljes hangtechnikai apparáttal kell felvonulni, és ott nem zenélek például, ott csak mint technikus, illetve mint rendezvényszervező vagyok. Még így visszakanyarodva egy picit a kezdetekhez, volt egyébként valaki, aki inspirált, akire úgy nagyon felnéztél, olyan discjockey, vagy akár a mai nap is, olyan, akire nagyon felnézel? Az érdekes, volt egy személy is, illetve volt egy hely is, ami inspirálólag hatott rám. A személy az Sterbinski, DJ Sterbinski, ő nagyon nagy hatással volt rám. Tehát az a diszkográfiája, amit ő abban az időben, azért beszélek múlt időben, mert ugye változott azóta már nagyon sok minden, az én munkásságomat illetően is, illetve az ő munkásságát illetően is, de akkor nagyon nagy húzóerő volt számomra Sterbinski. Az, ahogy előkészítette a szettjeit, ahogy igazából volt neki egy body language, egy olyan testbeszéd, amit a közönség fogadott, és nagyon... Tehát azt így szerettem kicsit utánozni. Tehát azt nagyon kedveltem. Illetve a helyre visszatérve, volt egy nyaralóházunk Bogácson, és ott rendkívül sokat töltöttem időt, már mint nyáron, és ott volt egy diszkó, most már nem működik sajnos, egy flamingo diszkó, és ott nagyon barátságosan kezelt a DJ, illetve nagyon családias légkör volt ott, és azért tudtam igazából tényleg inspirálódni és elindulni ezen az úton, mert igazából ott nagyon megtetszett ez a szakma. Tehát ezt jó kellett kifogni. Lett volna biztos olyan DJ, aki nem kezel barátságosan, az már egy negatív behatás, úgyhogy itt hála jó Istennek minden pozitívan történt, és olyan kedvet kaptam, hogy az még a mai napig tart. Úgyhogy töretlen, meg hát ezt szeretném a folytatásban is, továbbiakban is még, ameddig lehet. A stílusodról beszéljünk egy kicsit, hogy milyen stílust követsz, vagy egyáltalán kell-e követni? Igen, tulajdonképpen ez úgy van, hogy én klasszik house-t nagyon szeretek játszani, ez a 2000-es évek. Ott azért született jó pár olyan zene, ami a mai napig, hát ez minden korosztálynak örökzöld, én azt mondom. Illetve a modern tánczene, tehát ez az elektronikus modern tánczene, ez a napjaink remixelt, retro, illetve nem retro, hanem napjaink remixelt rádiós lágerei. Ezeket szívesen, illetve csajos, latinos zenéket. Tehát ez mindig attól függ, hogy a közönség mire tart igényt. Figyelem én a közönséget mindig, és ez rendkívül interaktívan működik, mert amilyen visszajelzést kapok, nyilván azon a mesdjén indulok tovább, és azt követem. Azért nagyon sok feldolgozás van most, tehát rengeteg régi slágerhez nyúlnak hozzá mostanában már előszeretettel DJ-k. Ilyet te is szoktál csinálni egyébként, hogy így egy picit
bele nyúlsz, vagy éppen egy más alapot raksz, vagy egy más BPM-el játszod el például Sajnos nem, tehát erre nincs időm ugye a munkáim miatt, illetve a többi munkám miatt, viszont tehát a producerkedés az nem. Mindig is tetszett, de soha nem kerültem igazából hozzá közelebb. Azt játszom, ami igazából megtetszik, mármint a sok remix közül, ugye rendkívül sok közül lehet választani, és próbálom azt a stílust kiválasztani, ami hozzám illik a sok kínálat közül, de nem producerkedem, nem. És mert én ezt egyébként én nem lennék jó DJ szerintem, mert én biztos, hogy olyat játszanék, ami nekem tetszik. Tehát, hogy itt bárki bármit mond, nekem ezt tetszik. Hát akkor nem hívnának el a bulikba. Hát pont ezért szeretnének, hogy ez a kislány olyanokat játszik, ami neki tetszik, és ő ettől jól érzi magát, ettől a közösség jól érzi magát, hogy én jól érzem magamat, na mindegy. Tehát, hogy arra akarok kiukadni, hogy te is játszol azért olyat, ami mondjuk otthon eszedbe nem jutna meghallgatni, de hát nyilván muszáj, mert éppen most ez a menő, ez a divatos zene. Ez nagyon jellemző, igen. Tehát amit én preferálok, és ami az én stílusom, és ami nekem igazából a fő zenei mesdjém, az 10%. Tehát bulikban 10%-ot, vagy 100 buliból 10-ben van az, hogy azt játszom, amit én szeretnék. És a többi 90-ben azt játszom, amit a megrendelő kér, illetve ami a szerződésemen előre meghatározott. Igazából ettől függetlenül azokat a zenéket is szeretem, de ez mostanában eléggé kötve van. Egyébként, hogyha otthon vagy és zenét hallgatsz, akkor milyen stílusú zenét hallgatsz? Te ugyanezt, amiben a munkásságod van, hanem tényleg most tegyük félre azt, hogy nem azért hallgatok zenét, mert hogy nyilván neked muszáj gyűjtened, ismerned a legújabbakat, hanem csak úgy leülök otthon, és akkor zenét hallgatok. Az nálad mi? Nagyon széles a paletta. Tehát tényleg mindenféle zenét meghallgatok szívesen. Prodigy-től egészen a magyar zenékig, tehát a különféle ilyen R&B magyar zenékig. Mindenféle kategóriában vagy stílusban találok olyat, ami tetszik. Nem mindig csak diszkót és ezt a kemény vonalú house-t hallgatom, közel sem. Igen, mert ez olyan érdekes, hogy nagyon sok zenész attól függetlenül, hogy mondjuk valamiben munkálkodik, valamilyen stílusban, otthon teljesen más. Egyébként én is ilyen vagyok pont, tehát hogy én... Mozartot például. Egyébként én nagyon szeretem a komoly zenét például, engem nagyon megnyugtat. Az nálam elég ritka, de... Mit ajánlasz azoknak, akik... Végül mondhatjuk azt, hogy te megvalósítottad az álmodat, mert amit szerettél volna, és volt egy célkitűzésed, elérted, akár ebben a szakmában is, akár a magánéletedben is. Mit látsz, ezt meddig lehet nyomni, ezt a dolgot? Szerintem addig, amíg egy számomra hiteles személy azt nem mondja, hogy ez már nagyon gáz, és ezt már ne csináljam tovább. Aki hozzám közel áll, és akinek adok a véleményére. Én bízom abban, hogy van ilyen ember a körülöttem, és ők őszintén ezt meg fogják mondani, és hallgatni fogok rájuk. Szerintem addig, amíg ők nem jelzik ezt, addig csinálom. Addig csinálod, aha. Van valami cél még egyébként így, ami a szemed előtt lebeg, amit még nagyon szeretnél elérni? Igazából a célom az, hogy akár itt a gyöngyösi rendezvényszervezőknek minél több munkájában segítsem őket, és minél jobban együttműködjek velük, minél több projektben emeljem az estfénypontját, illetve a tudásomat hozzáadjam ez a produkcióhoz, vagy ezekhez a produkciókhoz. Illetve a másik célom az nem feltétlenül a diszkózás, hanem az, hogy globálban, mint rendezvényszervező, nagyobb projekteket és nagyobb rendezvényeket tudjak kivitelezni. Nagyon szeretem egyébként a csapatmunkát, szeretem a kollégáimat. Tehát igazából az a célom, hogy minél nagyobb és minél kibővítettebb megrendeléseket tudjak elvállalni, és úgy megcsinálni, hogy maximálisan elégedett legyen a megrendelő. Azt azért tegyük hozzá, mert itt mi a műsor előtt beszélgettünk, hogy ezt úgy tudod most megcsinálni, hogy igazából család nincsen, nincs feleség, nincs gyerek, igen. Tehát tudod csinálni a kis mindennapokat, a hétvégéket, hogyha
ha mégis tételezzük fel pár éven belül, akkor szerinted az megváltozik, vagy változtat majd valamit? Biztos, hogy változtatni fog. Biztos, hogy változtatni fog, mert érzem azt, hogy ilyen 120%-ot tolok bele abba az életbe, abba a nem tudom, energiahatárba, amit már érzem, hogy már alig megy, de még tolok rajta, és érzem, hogy abban már nem fér bele semmi. Tehát ha más teret szeretnék, illetve más térnek is szeretnék engedni időt, helyet az életembe, akkor mindenféleképpen egy kicsit le kell építenem. A diszkózást mindenképpen, illetve a rendezvényszervezést az maradhat, csak már az is egy kicsit ilyen nyugdíjasabb verzióban. Úgyhogy meglátjuk. Még ott nem tartunk egyelőre. Jó. Köszönjük szépen, hogy itt voltál velünk, Máté, és nagyon sok sikert kívánunk Köszönöm neked szépen. továbbiakban. Köszönjük, hogy itt voltál. Na, ne menjenek messzire, a folytatásban beszélgetünk katasztrófavédelmi szempontból fontos tudnivalókról, valamint megtudhatjuk, miért is jók az illóolajok az egészség megőrzésben. Maradjanak velünk.